Sziasztok, én Czajnár Réka vagyok, Szombaton élek, 41 éves vagyok, és igazából mondhatni, hogy olyan 15 éve kisebb-nagyobb megszakításokkal tanítok nyelvet, illetve korrepetálok nyelveket, tanulókat. Olyanok voltak elsősorban, akik tanultak ugyan annak idején az iskolában angolt vagy németet, csak aztán utána olyan munkakörbe kerültek, vagy olyan munkahelyre kerültek, ahol ezt nem kellett használniuk, és ugye átment ilyen passzívba a nyelvtudásuk, és igazából felfrissíteni akarják, vagy azért, mert tényleg el akarnak menni külföldre dolgozni, vagy esetleg egy olyan munkakörbe szeretnének kerülni, egy magasabb pozícióba, ahol viszont már szükségük lenne a nyelvtudásra. Teljesen egyénre szabott módszereket. Nincs egy fix módszerem, mert én úgy gondolom, hogy tehát minden tanítványnak más igényei vannak, más képességei vannak, más nyelvérzéke van, más agya van. Tehát én abszolút arra törekszem, hogy mindig mindenkinél teljesen személyre szabott legyen a módszer is, a tempó is, a téma is, a könyv is, az általam elkészített anyagok is. Szóval én nem húzok rá senkire semmilyen skatuját.